Itt vagyunk a Begecsi erdőgazdaságban, ahol épp folyik az a nehéz munka, amely gyakorlatilag a 2023-as szélvihar okozta károk szanálását illeti. Nagyon fontos feladat ez, amelyet a Vajdaság Erdői Közvállalat végez. Ezen alkalommal megtekintjük azt a gépet, amelyet a tartományi kormány, illetve a tartományi mezőgazdasági titkárság segítségével vásárolt az erdőgazdaság, illetve a közvállalat. Ez egy nagyon fontos momentum, nagyon sokat segíthet az erdőgazdaságnak, illetve a Vajdaság Erdei Közvállalatnak abban a fontos munkában, amelyet végeznek ezeken a sérült területeken, illetve erdőkben, amelyek 2023-as szélvihar idejében hatalmas károkat okozva ezt a területet megsemmisítették, és ez a gép, amelyet újonnan vásároltak, nagyon sokat fog segíteni. Folyamatos a munka, és a tervezet szerint 2027-ben ez a szanálási munka befejeződik. A tartományi kormány, a tartományi mezőgazdasági titkársággal karöltve járult hozzá ennek a gépnek, mulchernek a beszerzéséhez, amely nagyon sokban hozzájárul ahhoz, hogy hatékonyan, költségredukáltan tudják megvalósítani ezt a komoly feladatot itt a terepen, ugyanakkor hozzájárul ahhoz is, hogy a munkások védelmét elősegítsék ezzel, ugyanis kevesebb kézi munkaerő alkalmazására lesz szükség ennek a mulchernek az alkalmazásával, munkába helyezéssel, és persze a célunk világos, minél nagyobb területet kell Vajdaság területén erdősíteni, illetve a meglévő erdőket védeni, megtartani és fejleszteni, és ehhez pedig nélkülözhetetlenek az ilyen és hasonló beruházások, modernizációk, gépesítések, amelyek megkönnyítik a Vajdaság Erdői Közvállalat munkáját ahhoz, hogy hatékonyan és gyorsan el tudják végezni ezeket a fontos munkákat, amelyek az erdősítéshez kapcsolódnak. Én ezúton megköszönöm a meghívást, a megtisztelést, és kívánok az erdőgazdaság munkásainak, akik ezt az újonnan beszerzett gépet kezelik, sok szerencsét annak alkalmazásához, és használják a gépet erővel, egészséggel és minél kevesebb hibával, és hogy ez a gép igazán szolgálja a gazdaság, a közvállalat sikerességét és gazdasági termelőképességét, illetve gazdasági sikereit építse. Köszönöm.